drop the bass. Sziasztok! Itt is vagyunk. Na, ez itt a második rész. Újra lackossal. Ezek a Ez így falusok, ez a megszokott. bolond. Hallod, hogy hogyha a 104 gyémánt voltál, meg 4 emeraldot, akkor Ferencsen tolja úgy a falusi, hogy 3-as unbreaking lesz rajta. Próbálja. 21 szén, 1 emerald? Ennyi nem. Nem tudom, hogy érdemes-e ide a házamba építeni egy bányát. Én indítom mellesleg. Igen, már megy. Videó. Ha remélem nem erre. Csináljuk egy jó sok. Na, fel vagy szeretni. Ákjára mondjuk elég sok szükségem lenne. Arcra fel. Én amúgy bányászáshoz visszapolom. Annak a személygyerek futja a cuccokra. Ja, nekem futja. Nem szórócska, mint ő. Olyan szóró, mint én. De nekem már van szenem. Mit van? De nem. Azt minek? Nekem is lesz. Na jó, nekem még nincs. Itt van, ki kéne bányászni, csak még nem álltam neki. Ezt én is csak most jelentem. Ő cuccal fogok mutatni. Nekem is már az van. Tényleg nekem még nincsen sütőm se. Olyan csóró vagyok. Én ja, neki álltam lopni csak. De nem úgy sikerült, ahogy ennek sikerülnie kellett volna. Én most úgy elrengettem a crafting table-t, hogy meg a egyszer találod meg. Mit ír ki nekem? Mi? Nem adta meg az achievementet, hogy harcol fel. Vagy nem adta fel. Ja, az kőíz. Na mindegy, ő, Pakart kell, nem? Keresd. Azt hiszem te voltál. Van vason, Bibi. Bibi. Ilyen is. Falusi, ez bevolom. De jók ezek az új ramuk, mit nem mondjak. Furcsa. Szóval, hogy 50 FPS-sel veszek fel Minecraft videókat. Nekem 92 van, meg 103. Videózás közben? Miért szerinted nem veszek fel most? Én tudom, meg, azért kérdezem. Én veszek fel. Amúgy én meg csinálok faszenet. Csak nincsen. Én is mindig azt csináltam. Csak nekem valahogy ronda az új textúrája. Azokra nem használom. Ilyen finnyás vagyok, nem tetszik a textúrája, már nekem. Én még nem találtam szenet, pedig így már lesötétem. Mindjárt szintet lépek. Az nem baj, hogy csinálod hozzá Dakáról? De, Nem? mert hát egy faluban lakunk. Minek akarsz akkor? Bezártam a falusikat. Miért nem? A falusikat bezártam ide. A társadalmat is visszanéztem. Van 21 szenem. Csó, ott maradsz. Adjál már belőle, légy szíves. Nem, mert sütök. Nekem is kellene, csak nem szeretnék még fákjára. Fákja kell neked?
Várj. Lásd, Nem mennyire vártam szeretem. szenet. A zombik elől menekülve megyek el mászkál. Az milyen szar házad. Na, állj már meg itt. Így, tessék. Kösz. Na. Mi hűt? Ja? Most nézem, Ja, nekem több megnézem. fákjám is van. Azt hitted, hogy én ütlek, mi? Aha, meg azt hittem, hogy egy zombi. Már beértél a munka. Tessék. Jó. Ugye már én ellenőriztem a dolgot. És menekülök előlük. Fájtolok. Na! Az apja meg a fia. Zúzták az ajtót. Én most se találtam szenet. Mit ajánl ez az NPC? Egyre kevesebb NPC lesz, ezt ugye tudod? Mert Nem most öltem meg. és jó van, én tartok még párat ott a házba. Ez zárva jó helyen. Elhiszed nekem? Elhiszem, mert láttam őket. Ketten voltak. Beföldeztem. 45-ös magasságban vagyok. Már kezd nappal lenni. Hál' Istennek. Az jó. Mert mi most se találtam szenet. És már mindjárt van 264 kövem. Jé, mit találtam? Na, Szenet. azt hittem követ. De nem is kevés mennyiségben találtam. Na, akkor add vissza, amit kölcsön adtam. Már késő. Hát az egy dolog, de attól még ugyanannyit vissza tudod adni. 3 darabot most sajnálják a 20 valamennyi darabból lassan. Igen. Sóher vagyok. Bocsánat, még nincsen sok. Tudszom, úgyhogy... De azt nézem, hogy ez a Most 22 fal, darab van. de fal nem is olyan túlnya. Valamit lehetne oda. Sok itt a paci. De vasat még most találtam. Még az nem is itt lesz, szóval hagyjuk, de akkor is. Na most már fát vágok, de igen nagy mennyiségbe. Nekem már mindjárt 28 darab szenem lesz, sőt több basztik. De találtam végül. Nekem úgy érzem, hogy itt van egy bánya valahol. Mármint ilyen nagyobb barlangrendszerben. Nekiálltam Ez is gondolkozni, bánya. és most jöttem rá, hogy ez volt az első éjszaka. Mit túléltünk. Ezt én túl szoktam élni amúgy is. Jó, csak a videóba. Érted? Amúgy szerintem a közös csatornán napi egy videó lesz. Még este fogok renderelni mindig. Meg feltölteni. Jó. Nekem az úgy oké. Nappal feltöltögetek, hogyha úgy van videó, hogy közös csatornára. Mondjuk én nem annyira fogok töltögetni, nekem van egy fiát is. Meg kell tölteni tartalommal. És
és az volt a legnagyobb vágyam eddig, hogy a saját csatornámra tudja felrakni egy olyan videót, egy olyan videósorozatot, hogy veled Minecraftozok. Az volt az Csak így álmod? hát ez egy ilyen nagy dolog. Volt egy videóm, abban el is mondtam, hogy egyedül kommentálni nem tudom a dolgokat, kell lesz hozzá te is. Csak azt a videót nem raktam fel. Talán az első 2 része fenn van a sorozatnak. A Minecraft Live. Ja, az az izé, ahol egy vasat sincsen, meg ilyesmi. Azaz, annak a harmadik részében mondtam el, hogy veled is kéne csinálni a videót, mert egyedül én annyit tudok kommentálni. Mindjárt bedropnál, hogy kis csak követ találtam eddig, meg kis szenet. Mondjuk amúgy nekem nagyon sok szenem van, majdnem 40 darab. Na, Meg sajnálsz adni 3-at? Majdnem 3x64. De jó, kiszerek egy követ és lesz 3x54, oké? Közben valaki írt. Oké, nőtt az első fám. Tök jó. Én már a saját csupaszgömbömön olyan jól haladok, hogy már van 15 darab töltám, vagy 20. Nekem 55 feldolgozatlan tölgyfám van. Most így. Na de nekem külön fa van annyi, érted? Most így összeszedem azt a fa mennyiséget, ami nekem kelleni fog egész Minecraftba. Aztán csá. Ide vannak azon. Nem, például még csesztem sincs. Csinálok fajtót az elzárt falusiakról. Megtaláltad a crafting table-ömet amúgy? Nem tudom. Ládásba már belenéztem a legelső részbe. Ládámba crafting table, oké. Nem. A ládádat már megtaláltam. Nézem, mindenhol ló van. Hát az nem is volt eldugva a ládám. De inkább a ládát dugd el, mint a crafting table-t. Én szerintem. Egyáltalán csak most tudsz. Aha. Erő némi. Tudom, hogy kilopott, szóval. Ismerlek. Nem lopom, csak kölcsön veszem meghatározatlan időre. Oh. Ügyes vagy. És szerintem már a falu alatt vagyok valahol. Nekem még egy vasam sincs. Hehehe. Lopod a címet? A Minecraft Live-nak a címet? Az volt a második résznek a címe. Az elsőnek, a másodiknak. Itt a chest, azt még nem lopom. Ezt is kilopom. Szétlopom a falut. De ez most honnan jött ki? Egy emerald, 3 kenyér, elmész ki. Ja, tudom. Basszus, azt elfelejtettem, hogy kinyitják az ajtót. Az egész bányarendszerben izé van falusi. Ez jó. Nem leszel magányos. Bányolcás közben. Hú, de örülök neki, basszus. Igen, bezártam az olajból rendesen. Na, gyerek. Mondom, én kiloptad. Mi? Ott A sem vasat? voltam. Nem 14 volt szerintem. Azt Bár tudom, hol tudja. laksz. No, azért ekkorát ne. Ekkorát Hol nem laksz? tudja. Otthon. Ja, a templomban laksz, nem? Nem. Most csak akarok.